Elérhető áron is lehet stílusos otthonod, mutatok 3 különböző gardróbot 300 000 forint alatt. 270.900 forintért itt van a Lux gardróbunk, 239 cm hosszú, 203 cm magas, 60 cm mély, 3 ajtós, 2 ajtó mögött akasztós találsz, 1 ajtó mögött polcos fiókos részt találsz, és a profil színét is választhatod fehér, fekete vagy ezüst színben. Mögöttem láthatod a Cézár gardróbunkat, ami 2 méter hosszú, 203 cm magas, 60 cm mély, az egyik ajtó mögött akasztós részt találsz, a másik ajtó mögött polcokat találsz, és alul gyárilag be van építve 4 darab fiók. A színét azt választhatod, ahogy a profil színét is 3 színben, fekete, fehér és ezüst. Végül itt a Phoenix gardróbunk, ami 253.400 forint, 174 cm széles, 240 cm magas, 58 cm mély, színét választhatod, profil színét ugyanúgy választhatod. Ezen kívül boltunkban legalább 40-50 féle gardrób típusból választhatsz, amihez rendelhetsz felső tolóajtós magasítót, vagy fiókos alsó magasítót, mindegyiknek változtathatod a színét kedvedre, az ajtónak és a keretnek a színét is. Van olyan gardróbunk, amin az ajtón belül is választhatod a színkombinációt, és választhatod ugyanúgy a profil színeket. Gyere be hozzánk az Axel bútorba, Székesfehérváron a Mártírok út 70-72 szám alá, várunk szeretettel!